és akkor felvétel indul. Most a vevő részén maximumra van tekerve a hangerő, a többivel semmit nem csináltam. Na majd megnézzük, hogy mennyire hatásosan jó ez a vezeték nélküli cucc. Egyelőre csak így semmi extra magamra csipiztem, azt jóság. Elmegyek vele messze. Valamiről beszélnem kell, persze nem tudok Petőfi verset mondani, mert ahhoz nem értek. De tudok mondani hülyeségeket, meg hörgős metára bólogatni. És most lecsipizem magamról. Megnézzük, hogyha csak így a szám elé tartom egy 20-30 centivel, akkor esetleg miről szól ez az egész, hogy működik. Eldobta a vezeték nélkülit, akkor eldobta. Most ezzel nem tudunk mit csinálni. És akkor teljesen közelről belebeszélünk, hogy hát ennek is majd funkcióját veszem. És akkor majd idővel a vevőre rárakom a másik fajta típusú mikrofonjaim idővel. Visszacsíptettem magamra. Hát ennél messzebb úgysem megyünk, tehát bőven elég az a pár méter, de ki tudja, hogy merre van, amit nem tud. Köszönjük közreműködését, ez volt az Erdőkertes déli 0. számú adása. Viszont hallásra, és akkor még megy.